Szavaztok, szép jó napot! Szavasz Alex! Remélem, hogy jól fogjátok érezni ma is magatokat nálunk. Egy nagyon kellemes és finom, ízletes halat készítünk el pankómorzsába. Ugye itt a pankómorzsára is ki fogok térni egy pár másodpercre, és ugye gondolhatnátok, hogy ez most egy olyan kirántjuk a halat című fejezet, de mégse az. Egy nagyon nagy kedvenc itthon nálunk, megmondom, megmutatom nektek, hogy én hogy szoktam elkészíteni, most jelen esetben egy afrikai harcsábbal dolgozunk, ugye nagyon kellemesen lehet fogyasztani, de egy kis ízt még bele fogunk varázsolni. Na, ott bal oldalt szólnék egy-két szót, hát Zsolt barátom küldött nekünk Tájföldről egy nagyon jó kis daraboló kést, az a doboza, ez a kés maga a deszkán, hát igénybe fogjuk venni, neki is van egy YouTube csatornája egyébként, az Ázsiába szakadtam, nagyon érdekes videók vannak fönn, hogyha valakinek van kedve, természetesen tekintsen oda, és ugye otthon operálja azt a borsot is, küldött nekünk mintát, fekete bors, majd ebben is fogunk dolgozni, na csak így érdekességképpen, még egyszer nagyon szépen köszönjük ezt a kis karácsonyi ajándékot. Kicsit később jött meg, pontosabban most tudtam átvenni, de nincsen jelentősége. Köszi Zsolti bácsi! Na, a receptre kitérve, és nagyon gyorsan megmutatjuk nektek az alapanyagokat, ami nem annyira érdekes, ott bal oldalt a háttérbe láthattok egy 1,5 kg burgonyát, nincs jelentősége, megpucoljuk, enyhén sós vízbe föltesszük, leöntjük róla a vizet, rá a finomra vágott zöld arany a petrezselyem, és egy kevés teavaj, ugye erről igazából nincs mit beszélni. Na, Alex mutatja is a teavajat, egyik részét felhasználom a burgonyához, a másik része már igencsak ragaszkodik a receptünkhöz. Mellette láthattok egy kevés tejet, fokhagymát, ugye akkor menjünk itt már alul sorba, sót, láthatjátok magát a gyönyörűséges főszereplőt, 3 darab afrikai harcsafilé, ez a jó 90 dekagram. Színes bors, liszt, láthattok 4 tojást, és ugye ott a másik főszereplő, hiszen ez benne van a címébe, pankó morzsával fogunk dolgozni. Ugye ezt tudjátok, egy japán morzsa, ez egy szilánkos morzsa, így is szokták nevezni. Nagyon kellemes, hát biztos ettetek már, sütöttetek már ilyen fajta rántott szeleteket, ez ugye a fehér kenyérnek a beléből van. Ha jól tudom, és szerintem jól tudom, ezeket ilyen teljes kiörlésű kenyerekből szokták készíteni, természetesen héj nélkül, de mint érdekességképpen én már találkoztam héjassal is, ami színes pankó morzsa volt, ott benne volt a héja is, de hát tényleg ki mivel szeret dolgozni, nézzen utána, próbálja ki, mi ebben a fajtával, ebben a kis szilánkos fehér morzsával fogunk dolgozni. Na, a továbbiak mellett, amit talán még nem mondtam el, a zöld arany, ugye is lényegében bő olajba fogunk sütni, hát az olajat most nem tettem ide ki nektek, azonnal neki kezdünk az alapanyagoknak az előkészítésének. Menet közben elkezdtük fölvágni a petrezselyemet, ugye itt is maradhatunk a goromba stílusnál, nem kell teljesen finomra összevágnunk, itt teljesen jó is meg is állok, nézzétek meg, ilyen alakzatukra gondoltam, tehát nem kell nagyon átmenni finomba. Itt a fokhagyma, ugye ahogy szoktuk, szépen megroppantjuk, és ezt is pillanatok alatt gorombára össze fogom nyesni. Tökéletes. Van még egy, és most nem is állunk meg a felvétellel, hiszen mindent ide készítettem. El fogom készíteni ezt a nagyon finom vajas keveréket, és ugye a hal szeletek, mert most hal szeletbe gondolkodunk, tehát nem olyan, mint az orli, hogy ilyen csikokra vágjuk, egyszerűen ebbe a nagyon kellemes vajas egyvelekbe fognak állni a hűtőbe. Jöhet bele a petrus, de ugye nem tesszük az összeset bele, a felét meg fogom hagyni, és természetesen jöhet a fokhagyma hozzá. Na, ez a pici megmaradt a burgonyának, teljesen tökéletes. Most megfogok egy kanalat, ismeritek, adjatok egy kanalat, tovább nem mondom. Teljesen patent, hozzuk a halat, felszeleteljük, és megy a keverékhez. Előkészítjük a halat, megfogjuk a gyönyörű szép filéket,
itt is mondom nektek tetszés szerint, tehát ha valakinek van kedve, nyugodtan csíkozza föl, mint amikor az oldli masszába készítitek, de föl lehet vágni egy 3-4 darabba, én most így fogok tenni, pontosan 4 darabba fogom fölvágni a filét, nézzétek meg milyen fantasztikusak. Ennek a fűszerezése nem fog állni másból, itt már nagyobb filével dolgozunk, mint látjátok, ez akár mehet 5-be is. Na visszatérve, fűszerezés összességében só, színesbors, semmi más, hiszen látjátok a keveréket, ide fog belemenni, és ez az összes fűszerezése a halnak, és természetesen majd a panírpályába még teszünk nyilvánvaló a tojáshoz egy nagyon pici sót, és ugye föl fog tapadni ez a nagyon kellemes, vajas petrezselymes réteg a halra, és úgy fogjuk kirántani, hogy ez a réteg a panír massza alatt van. Jöhet a sózás és a borsozás. Ugye, mint említettem nektek, színes borsot fogok használni, de ismételten ízlés szerint, ha valaki csak fekete borsot, vagy éppen fehér tört borsot szeretne tenni hozzá, az nyugodtan azzal készíts el, vagy aki esetleg nincs jóba a borssal, az nyugodtan ezt a folyamatot teljes mértékben kihagyhatja. Egyébként így fantasztikus ízek fognak kijönni a halból. Amikor mindkét oldallal megvagyunk, akkor zsupsz, betesszük ebbe a nagyon kellemes vajas rétegbe, és ugye ebbe az a jó még ebbe a vajas rétegbe, mint említettem, visszakerül a hűtőbe, vissza fog húzni a vaj, és tudjátok, amikor visszahúz a vaj, akkor egy nagyon picit megkeményedik, ez rajta marad a halaknak a húsán, így fogunk eljárni. Tökéletes. Jövünk hamarosan, mindjárt forgatom a vajba őket. Tehetjük a vajas rétegbe a halat, ugye meg van sózva, meg van borsozva, lényegében, hogy ne kelljen nagyon sokat fölhasználni, amiket én bemártok, azt ide félre szoktam tenni, és gyönyörűen a végén majd az egészet össze fogom keverni. Na, nem nyúlkálok át Alin, mert láttam, hogy nem tetszik neki. Gyönyörű szép, már így magában nézzétek meg, ez a rózsaszín halhús, a zöld petrus, a fokhagyma, a vaj, gyönyörűséges a végtermék, mosolyog az áru, pontosabban hát még nem végtermék, de hamarosan az lesz. Egyébként a pihenési idő a hűtőbe, és azt is szoktam hangsúlyozni, nálam egy olyan 4 és 5 fokos a hűtőnek a hőmérséklete, körülbelül egy jó óra hosszát fogom így bent tartani, de még az is lehet, hogy másfél óra hossza, maximum mindenki eszik egy kiflit a manzsé előtt, ugye mindenki éhes, na de ezeket a folyamatokat tényleg nem szabad kihagyni, érdemes megvárni, hiszen megéri ez a csodálatos végeredmény. Na, jövünk, és nem unatkozunk addig se, hiszen el fogom készíteni azt a kis keveréket ismét, ami acélt szolgálja, hogy majd ez a massza nagyon jól föltapadjon a halhoz, és minél több pankó morzsa is tudjon ráragadni a halak felületére. Elkészítjük nagyon gyorsan ezt a kis alapmasszát. Ugye ez egy nagyon picit, ha belegondoltok, hasonlít a párizsi masszára, de hiszen nem lesz, vagy az oldli masszára, de hiszen nem lesz olyan vastag, ez egy ilyen vékonyabb kis kiadás lesz, de hát úgyis látni fogjátok az állagot, és természetesen mindent ki is fogok írni. Na, hát ezt a 4 tojást egy nagyon-nagyon picit el fogom lazítani, egy fél percig fogom így verni, inkább csak összekeverni, így mondom nektek, hozzá fogom adni a liszthez, utána jön egy kicsi só, a tej, és már meg is vagyunk vele. Tökéletes, ennyinél nem is kell több, egyszerűen csak föllazítottam, hozzá fogok adni egy nagyon pici tejet kezdésnek, és elkezdjük kikeverni csomómentesre. Hát ez, ahogy tudjátok, pár perc, és utána megy hozzá egy nagyon pici só. Ugye minden esetben szoktam mondani, a legelső dolog, hogy sűrűn keverjétek ki, mert nézzétek meg, pillanatok alatt egy csomómentes állagot tudok elérni, és nézzétek meg, csomómentes, azért még rákeverünk egy kicsit, mint hogy fölöntitek tejjel teljes ízbe, és akkor nagyon-nagyon nehéz kikeverni úgy, hogy ne legyen csomós.
Na, mint mondtam, hozzá fogok tenni ismételten egy kevés tejet. Semmiképpen ne hagyjuk sűrűre. És tovább keverjük egy nagyon picit. És itt ennél az állagnál már meg is állok. Hát úgy mondom nektek, ez egy sűrű palacsinta tészta, de abszolút nem olyan sűrű, mint egy párizsi massza, vagy egy orli massza. Na, egy nagyon pici sót teszünk hozzá. Tökéletes. Ez 3 csipet volt. Épp az egyik nap írta a hölgy, hogy sótlan lett a pogácsa, mert 3 csipetet mondtam. Annyit tettem, na de hát nézzétek meg ezt a 3 virsli ujjat. Nem mindegy, hogy egy kecses női kézből jön a kis 3 csipet, vagy egy ilyen nagy virsli ujjakból, ha így mondhatnám. Teljesen tökéletes, várunk egy nagyon picit. Ugye a halak ott úsznak a vajas lébe, a hűtőbe, ott pihennek, jövünk, körülbelül még egy olyan jó 15 perc, és összerakjuk a halat, és mehet a pankó morzsába bele. El is kezdhetünk operálni, előkészítettünk mindent, látjátok, föltettük egy wokba a zsiradékot, teljesen mindegy, mibe sütök egyébként, és bő zsírba sütjük ezeket a halakat. Van egy olyan módja ennek a morzsás sütésnek egyébként, hogy natur zsíradékba, mi ezt a halat most bő olajba fogjuk kisütni. Kivettük a halacskákat, nézzétek meg, fantasztikusan visszahúzott a vaj, fokhagymával, petrezselyemmel, ugye ez most ráült a halunknak a tetejére, aljára, innen megy a lisztbe, a gyönyörű szép kikevert, nézzétek meg a mázba, ugye ezt én máznak hívom, mert lényegében ennek az a funkciója most lisztmáz, és utána a pankó morzsát gyönyörű szépen föl fogja venni, nem lesz hézagos hely, ugye amikor simán paníroztok liszt, tojás, morzsa, ott megvan az az esélye, hogy jól bele kell nyomkodni a pankó morzsát, hogy nem, itt ilyen nincsen, éppen, hogy meg fogjuk hempergetni, és már csinálom is, nem pofázok, hogy gyönyörű szépen föl fogja venni az egészet. Liszt, lisztovics, lerázzátok, egy nagyon pici máz, vassza, ezt közelebb húzom, és egyszerűen belelógatjátok, megforgatjátok, tehát a pankó morzsát nem szabad agyon gyilkolni, hiszen ezeket a szilánkos részeit akkor nyilvánvaló elvesztené. Na, állítunk egy kis hőmérsékletet, mert én szerintem most fölmelegettünk, gyönyörűséges, jöhet a következő szelet, és így fogunk eljárni végig. Természetesen, amikor megsültek, vagy éppen még menet közben be fogunk nézni. Ne törjétek össze semmiképp a morzsát, éppen nagyon-nagyon finoman, és nézzétek meg, majd a végeredmény csodálatos lesz. Az utolsó 4 szeletke halunk van a zsiradékba, hátul láthatjátok már, amik megsültek, másfél perc volt oldalanként, nagyon figyeljetek oda, ne süssétek agyon, ne szárítsátok ki, ugye itt láthatjátok ezt a nagyon kellemes kis zöld réteg átütött, hát az ott a petrezselyem, a fókhagyma megsülve, természetesen mi már loptunk is el belőle, hiszen az első sütésnél egy nagy szeletet Alesszal azonnal becsókoltunk, valami eszméletlen jó íze van, tehát tényleg nagybani ajánlás ez a kis finomság. Jövünk vissza, tálalunk, a petrezselymes burgonyánk megvan, ugye azt szándékosan nem mutattam meg, hiszen azt mindenki meg tudja csinálni, nem egy nagy technológia, pikpak, csicsa, dildur, összedobjátok, vagy éppen hasábburgonyával, vagy amivel ti szeretnétek, egy kis rizssel. Na, előkészítem a tálalóplacot, és azonnal mutatjuk nektek a végeredményt. El is készültünk a fantasztikus, és úgy mondhatnám nektek, és nagyon illik erre a receptre, pikáns harcsafilékkel, hiszen felhasználtunk sót, borsot, fokhagymát, vajat, petrezselymet. Mi kell még egy halnak? Semmi, ennyi az összes. Ugye ott a citrom a végén az egy más témakör, lehet kis citromot ráereszteni, de maga ebbe a vajas keverékbe bezártuk egy kicsit a hűtőbe, 1 órán keresztül, összeértek az ízek, és egy csodálatos végeredmény lett. Na, kitálaltunk 2 szeletet erre a tányérra, egy kevés petrezselymes burgonyával, Zoli bátyátok kevert egy nagyon pici tartármártást. Mire ez a videó fönn van, a tartármártás is fönn van. Pontosabban 1 nappal előtte én azt föllövöm ilyen napi hasznosba,
mert ugye egyszer a majonézt megmutattuk valahol, hát most továbbfejlődve, ez a majonéz lesz tartálymáltás, ugye ez ilyen lépcsőbe megy föl, tehát először majonéz, utána a tartálymáltás következik belőle, és nagyon egyszerű, az is higgyétek el, tehát pikpak, csicsat, dirdul, meg vagytok vele. Na, törünk egyet, ahogy szoktunk, töréspróba, ez a házasságnál ne legyen, csak itt a halnál és a húsoknál, megmutatjuk nektek, hogy milyen jóságos lett. Hát én szerintem egy szót nem kell szólnom, ugye? Látjátok a hú, de gyönyörű gyerekek, a húsnak, a halhúsnak, próbálom mozgatni, nézzétek meg, pulzál a halhúsnak a nedvesség, ott a kicsi ujjam rajta van, látjátok? Na, tehát ez az igazi siker, amikor dolgoztok, nézzétek meg, csoda, ezt itt is hagyom, nézzétek tovább. Na, de viccen kívül gyönyörűséges az áru, és ennyit jelent a másfél perc, amikor ezt fogjátok látni, kiveszitek, eltöritek, és azt mondjátok, hogy Atya, Úristen, de jó illata van, de jó íze van. Ugye mi a Alibabával már egyet lenyomtunk, mint mondtam az előtt. Csodálatos. Úgy a panír, úgy ez a pankómorzsa, mint a belső tartalom, én azt mondom első osztályú, és nem azért első osztályú, mielőtt valamelyik fűszűrős kalapos belém kötne, mert én csináltam, nem. Ez azért első osztályú, mert ha ti odaálltok és ti megcsináljátok, akkor az a ti sikerélményetek, amit én itt most csak megmutattam nektek szolidan. Na, ti lesztek a profik benne. Hát nagyon szépen köszi, hogy itt voltatok. Fogadjátok nagy-nagy szeretettel. Ezt az ételt is fogyasszátok el nagy egészséggel. Én nem azt mondom, hogy ez nálunk mindennapos dolog, de mondjuk ez a pankó morzsa nagyon sokszor szerepel nálunk is. Én megmondom őszintén, ha borjút veszek, egy kicsi borjútcombot, egy kis csirkecombot, akármilyen kis karajnál, nagyon szeretjük, használjuk, de természetesen a hagyományos magyar kabátos hús, rántott szelet nem marad el. Tudjátok, van egy jó kis fűszeres kabátos húsunk fönn, azt a telken szoktam csinálni nyáron, az a kapálós hús, hát az is bombasztikus, de ugyanazt egyébként ezzel a pankó morzsával is el lehet készíteni. Nem dumálok tovább, örülök, hogy itt voltatok, örülök, hogy ennyien vagyunk, nagyon szeretlek benneteket, tényleg, akit ismerek így, és most nem akarok ebbe belemenni, borzalmas jó kapcsolatok születtek, és rengeteg nagyon jó emberrel ismerkedtem meg. Legközelebb is várlak benneteket, ami ugye már megint csak nem sokára lesz. Vigyázzatok magatokra, és mindenkinek jó egészséget kívánok. Szevasztok!